szerintem érdemes keresni a jó életnek a titkát, a jó földi életnek a titkát. Mert ez megtalálható. Mert ez például a Bibliában ki van jelentve. Az én meggyőződésem szerint az Úrnak a beszéde az igenis minden területen az élethez téged visz közelebb. És az életben nagyon fontos, hogy tudjunk jókedélyűek lenni. Történhet veled rossz, csúnyán néznek rád, lehülyéznek, ez előfordulhat, nem? De ez egy külső ok. Ha te belül jól vagy, és az Úrnak a természet fölötti öröméből van benned, akkor tulajdonképpen lehet, hogy az illető fele leszel együttérzéssel. De kár, hogy indokolatlanul ilyen érzelmi kitörés, vagy akár hisztériába közepette jól beléd rugott. Például a férj-feleség össze tud vitatkozni. És mi is a feleségemmel összevitatkoztunk, és a vita hevébe ugye az ember kapott megbántást, meg ő is tudott megbántást adni. De egy olyan beszélgetés alakult ki, amiben egy csomó tisztázás megtörtént, és a házasságunk megerősödött. El lehet engedni a sértést, és csak ismeret szintjén marad meg, de az érzelmi része kivehető és eltüntethető. És pláne, ha mind a két részről erre törekednek, akkor a kapcsolat tud erősödni. Tehát én azt látom, hogy ha a mindenhatónak az örök törvényeiből, az életünkbe, házasság, gazdasági dolgok, anyagi dolgok, bármilyen terület, munka, próbáljuk az örök rendből, amit eddig világosságot kaptunk, azt a keveset, de ahhoz próbálunk igazodni, és ahhoz igazítani a dolgainkat, jó dolgunk van. És jól érzed magad. És az életed az nem egy teher, hanem tele van kihívásokkal, tele van megoldandó problémákkal. De az egészben van benned egy nyugalom, hogy te az örökkévalónak a vendége vagy itt a földön. A Salamon azt írja, az, hogy az ember eszik és iszik, ez is az Istennek az ajándéka. Nem úgy van, hogy megveszem a kakaós csigát a büfébe. Hát miért kinek legyek hálás? Én kerestem meg a pénzt, én fizettem ki, hogy hívják, hogy én nyomom be a számba a kakaós csigát. És akkor a Salamon azt mondja, hogy hogy én ezt a kakaós csigát meg tudom enni, az a mindenhatónak az ajándéka. Nagyon nagy várakozás van bennem, hogy az a mindenható, aki eddig is az életpályánkon megsegített bennünket minden vonatkozásban. Hát az ő kegyelmét és az ő kellemes meglepetéseit várjuk, mert ő nagyszerű kellemes meglepetéseket tud adni. A Biblia és a tények alapján létezik ilyen élet. És azt látom, sok ilyen élet létezik.